Évben már itt voltam, akkor is szintén második lettem, Elise Száve, egy másik kenyai futótársam, csapattársam mögött, és már akkor is nagyon tetszett. Ez a maraton, ez igazán jól meg van szervezve, mert nagyon közönségbarát. 4 körben a városban, szerintem a város legszebb pontjain, ugyan azért mondom ezt, mert nem is olyan Kolozsvár, csak annyira, amennyit itt a futás közben láttam, de nagyon szép, és tényleg nagyon sok ember van, hogy úgy befutunk 4-szer a stadionban, nagyon sokan szólnak, ez igazán rendkívüli. A táv közben magyarokkal találkoztál, a magyar szurkolókkal? Igen, futók is voltak, többször is rám kiáltottak, hogy hajrá, nyomja, ügyes vagy, te leszel az első, meg ilyesmik, illetve a pálya széléről is hallottam magyar szavakat, illetve a felvezető biciklis Levente diktálta a tempót, az elég változó szél volt, és ez nagyon szívmelengető volt. Számíthatunk arra, hogy jövő évben is részt veszel a kolozsvári maraton? Igen, valószínű, sőt, hát az edzőmmel, Benedek Zsolttal beszéljük meg, de én szerintem majdnem biztos, hogy itt leszek jövőre is. Mi lesz a következő futásod? A következő, minden hétvégén megyek valahol versenyezni, de nem minden hétvégén futok erősen. A legközelebbi erős versenyem az 2 év múlva Észak-Írországban, Belfast maraton. Az szerintem ugye ebben az évben talán ugye tavasszal mindenképpen a legerősebb versenynek fog számítani. Mit gondolsz, lett volna ma esélyed legyőzni a kenyai futót? Igen, lett volna, de valamilyen szinten a barátom, és megbeszéltük, hogy akkor te leszel most az első, én a második, mert ő is következő héten versenyez. Komolyan? Tehát megbeszéltétek? Lebundáztátok a versenyt? Hát, mondjuk igen. Hát ez azért bombahír. Hát... Máskor csináltatok még ilyet? Ritkán. Ritkán. De ez nem publikus, jó? Köszönöm szépen.